hatással, hogy elhúznak fölöttük, pedig számítottunk rá, hogy érkezni fognak. És azon, hogy ez visszafogott átmondás volt. Igen, de nem volt a sebesség. Nem, szerintem meg akarták kivélni itt a nézőközönség. Az oroszok megkívélnek minket. Köszönjük 20 percben, számukra is újdonság. Ilyen nagy kötelékben nagyon intenzív manővereket nem lehet végrehajtani, hiszen hát talán ez is a nevezzük a bemelegítő kürnek